Tudod, hogy a csillagokat, amikor fotózzuk, akkor tulajdonképpen a múltat látjuk. Bármennyire furcsa. Egy-egy csillagnak a fénye 20-30-40 ezer év alatt ér ide, bár nem jelent sokat, de egy érdekes dolog. Meg kell várni még pár percet, hogy előjöjjön a sarkcsillag, mert a torony fölé szeretném komponálni, és azt nem tudom, az kb. Tehát a kelet az ott volt, hát ott lesz valahol, csak még nem látjuk pontosan. Na mindegy, megjegyezzük ezt a helyszínt, itt lesz a másik, mert bemegyünk, megnézzük, mert két géppel fogok fényképezni. Igazából a fotó az majd még csak egy jó fél óra múlva fog készülni, de világosba kell beállítani minden egyes jelenetet, mert később a sötétben erre nem lesz lehetőségünk. Úgyhogy most nem is próbafelvétel, csak belenézek a kamerába, hogy milyen látványt mutat innen a templom. Hú, ez cukorbaba lesz. Gyönyörű. Állóba is, fekvőbe is jól mutat. Grafikai iskolába jártam, ott a fényképezőgép kötelező volt, de akkor kötelezőnek is éreztem. Annak ellenére, hogy gyerekkorom óta anyunak volt egy Zorki 6 gépe, és azért alkalmasint egy-egy tekercs fekete-fehér filmet elfogyasztottam. Azt szeretném, hogyha a sarkcsillag pont a torony fölött lenne, akkor olyan gyönyörűen fog a forgás mutatni, és valamilyen módon a föld és az ég valamilyen furcsa kapcsolatot fog létesíteni. Elmehetünk, beállítjuk a másik gépet. Kész, ő lesz. Vagy amióta először kezdtem komolyan foglalkozni fotóval, azóta már talán 15-6 év is eltelt. Az elején, amikor elkezdtem fotózni, akkor egyedi képekbe gondolkodtam, majd később jöttek az egyedi képek, de azok, amelyek picit történetet is tartalmaznak, majd később kezdtem ezeket a képeket egymásra fűzni. Papucsot kell cserélni, így sikerült. Kikapcs. Majd utána jöttek a csillagos képek, vagy azok folyamatosan az életemben vannak, és ott talán a kompozíció, vagy az előtér kiválasztás. Körülbelül egy fél óra múlva már lehet exponálni. Beállítjuk a másik gépet. Amikor a villámokat fotózom, az egy óriási élmény, mert ugye a villámnak nem igazán tudjuk megmondani, hol csapjon le, ki tudjuk választani a helyszínt és az előteret, de amikor a villám úgy oda csap, ahova úgy kellene, az óriási öröm számomra. Próbafelvétel, és megnézzük az első kockát. Hú, túl világos lett. Vannak olyan képek, amelyeket hetekkel előre megrajzolok, utána nézek a műhold képeknek, keresem a megfelelő helyszínt, és a kép 100%-osra sikerül, vagy nem. Az izzó jó, blendét és állítunk, tough. És több mint valószínű, hogy nem is a képkészítés maga a lényeg, hanem az a pár óra, még itt vagyok, mert akkor úgy rendezem saját magamat, a gondolataimat, összhangba hozom. Az elmúlt napnak, illetve a napoknak, heteknek a történeteit tulajdonképpen egy ilyen iszapszerűen leülepítem magamba. És a végén van egy jó dolog is, tehát született egy kép. Na, erre gondoltam.